Sziasztok! Kijöttem gyakorolni. Itt valaki vágja a fát, úgyhogy lesznek fura zajok. Ugye végre leesett valami hószerűség, úgyhogy tűzoltást fogok gyakorolni. Helyszínen fogom szedni a dolgokat, és a nehéztől a könnyű felé fogok haladni, tehát először éleszték nélkül gyufával akarom begyújtani, ha esetleg nem megy, akkor természetes élesztékkel, haza se, akkor meg saját magam készített élesztékkel. Közben mutatnám, hogy eddig egyetlen fáról ennyit tudtam összeszedni. Ez körülbelül negyede, amennyi kell. Gyufa, vastagságú vagy annál vékonyabb gajak. Kicsit nedves egy némelyik, mert szabadon van. Még ebből szedek egy körülbelül 3-szor ennyit. De ebben az erdőtípusban ugye rengeteg ilyen száraz gaj van, és akár egy fáról az összes gyújtós kötőjel üzemanyag méretet össze lehet szedni. Hát ez is egy komplett elhalt, és majdnem kisúly vastagságú. Szóval csak nyitott szemmel kell járni. Itt is ez mind. Ez mind. Van rajta egy kis hó, de nem hiszem, hogy problémát fog okozni. Amit eddig szedtem, azt ide lerakom addig. Havat azért leseperjük. Ja, már összeszedtük száraznak, akkor ne tegyük a földre. Addig is egy kicsit süti a nap. Kicsit száradjon. De megközelítőleg ennyi gyújtót szedtem kezdésnek. Szerintem ennek elégnek kell lenni egy kisebb tűz elindításához. Akkor innentől kezdve ceruza vastagságú gajakat fogok szedni, kisúly vastagságút, utána mutatóúj, és a hüvelykúj vastagságúnál fogok megállni. Szóval mutatnám, hogy mit csináltam. Mivel ugye havas fagyott minden, ezért nem félek annyira a bozott tűztől. Csináltam egy kis alapot a tűznek, hogy elszigeteljék a hideg talajtól. Segíti a levegőáramlást is, illetve nem fogja a talaj ugye kiszívni a hőt a tűzből. Ezeket gyűjtöttem, itt egy gyufa viszonytársalapnak, szóval rengeteg ilyen 2 maréknyi kisebb vagy egyenlő gyufa vastagságú, utána ceruza vastagságúból egy maréknyi, nem akarok nagy tüzet rakni most, utána kisújnyi, és végül mutató újnyi, hüvelykújra, meg magasabbra most én nem megyek, mert most akkor tűz elindítással gyakorlom, és mutatom be, hogy nézzük. Ez már szabadon volt, ezt nem akarom elhasználni.
A gyufát úgy gyújtom meg, hogy a két kezemmel egy töltsér tudja formázni, így tudjam védeni a széltől. A gyufa lángját a gajak alá tartom, hogy függőlegesen terjedjen a hő. De ezért fontos, hogy kellően hosszú gajak legyenek, hogy lényegében nyele van, így tudom manipulálni. Ugye a V alakban egymásra teszem őket, hőszapot generálok. Az oxigént pedig tudom adagolni, szabályozni, hogyha széjjebb húzom a kupacot, akkor több oxigén megy bele, ahogy látható, erősödik a láng is. Következő szintű üzemanyagokat mindig azért egy kicsit megemelem, nem dobom rá, hogy ne nyomjam össze a tüzet. Szükséges, akkor megemelem, kellő hő álljon rendelkezésre. Fölé tartom a galjakat, nem dobom rá egyből, ne folytsam le, ne füstöljön. Ugye felgyújtom. Íme egy gyufás tűz télen, egyből egyszer, fagyos, havas, helyszínen szedett alapanyagokból.